A 11. építőipari szakkiállításon természetesen mi is körbenézünk a standokon, hogy vajon ki milyen újdonsággal érkezett, egyáltalán miket tartanak most fontosnak az idei kiállításon. Kezdjük rögtön a Bachon standjánál, Mónika vár bennünket, szia! Mi az, amivel készültetek ma, mi az, amit újdonságként hoztatok? Hát ugye 2026 most kezdődik, és ugye fel kell készülnünk a homlokzat szigetelésre, ami ugye a tavasz slágere. Úgyhogy mindenképpen, amit tudni kell, az a homlokzat szigeteléshez a grafitos hőszigetelő lapok, amik sokkal hatékonyabbak, mint egy normál fehér hőszigetelő lap, 20%-kal többet tudnak. És ezt most akár itt meg is rendelhetik? Így van, külön erre az alkalomra 10% kedvezményünk van az árból, hogyha MAPEI-en keresztül rendelik. Természetesen vannak más újdonságaink is, mint például a vákuumpanel, tehát egyéb szigetelő lapok is vannak, és minden Bachön szigetelő anyagot meg lehet rendelni most a MAPEI strandon. Miért érdemes nálatok kezdeni például a látogatást? Hát mert itt láthatják a világ legkönnyebb falcsiszolóját. Ismét fejlesztett egyet a Flex, egy excenteres falcsiszoló, teljes karbonvázzal a finish munkákhoz. Hoztunk körülbelül 40 fajta terméket, illetve olyan terméket is, ami még csak most fog megjelenni 2 hónap múlva. Ez mit jelent? Hát van egy csempe vibrátor itt kint az asztalon, amivel a lapokat le tudod vibrálni, és ez 2 hónap múlva fog hivatalosan megjelenni, de csak a mai napra kaptunk egyet az anyacégtől, illetve a gyártótól. Van olyan, amit esetleg most külön ajánlanál az ide látogatóknak? Hát elsősorban a falcsiszolót, illetve a szokásos kisebb termékeinket, az akkus csavarhúzót, aminek hozhatatlan sikere van és volt. Mi az, ami most nálatok a sláger termék? Sláger termék? A lábazati indítóprofilunk. Van egy teljesen hőhídmentes lábazati indítóprofilunk, ami műanyagból van. Nagyon gyorsan fel lehet építeni. Fölrakjuk a falra, rárakjuk a hőszigetelő anyagot, és ezt követően a külső profilt csak szépen rátoljuk. És akkor így hőhídmentesen meg van oldva a homlokzati hőszigetelő rendszernek ez a csomópontja. Nem fog egy millimétert se ellopni a hőszigetelő rendszerből az alumínium profil, amit általában szoktak alkalmazni a kivitelezők. Illetve ezt meg tudjuk fejelni egy teljesen hőhídmentes dűbellel, és akkor így egy tökéletes homlokzatot hozunk létre, amiben nem lesznek repedések, nem lesznek foltok, és egy tökéletes, mondjuk úgy, hogy MAPEI rendszert, MAPETEM rendszert építünk. A tavalyi év legnagyobb újítása az maradt idénre is. Mutassuk meg egy kicsit a kamerának is. Így van, ő nem más, mint a Sigmának a vadonatúj 4-es szériájú karja, ami annyiban tud többet, hogy ez egy görgőzött soron megy végig, és ezáltal sokkal stabilabb, mint az előző volt, és nagyobb törőerőt képvisel. Ez főleg a keményebben égetett lapoknál fontos, és azon felül is a Gresh lapoknál. Úgyhogy ez a Sigmának az új újítása, illetve vannak továbbra is tappancsaink, amik nagyon hasznosak bármilyen anyagmozgatáshoz, illetve a kellítvágási szerszámok, azok gyakorlatilag ugyanazok maradtak. Világon egyedülálló csempevágógép, aszimmetrikus maga a vágó szerkezet, a tengelyen elhelyezkedve, bal oldalán helyezkedik el, tehát mindegyik gépünk ugye az egysínes, a kétsínes, középen szimmetrikusan tudunk vele törni, illetve vágni, ezen pedig látjátok, hogy magának a sínnak a bal oldalán helyezkedik el, 2 centis lapokat is tudunk vele törni, tehát egy masszív, robusztus gépről beszélünk, 85 centis, 1 méter, 2 centis, illetve 130 centis hosszúságban elérhető. Ma 12% kedvezménnyel minden termék megvásárolható a standunkon. Várunk benneteket szeretettel, minden szakember. Most a cégünktől 2 divízióval jöttünk, így gyakorlatilag a csiszolás technikával, a SIA, illetve a Mirka termékekkel, illetve ugye a titángépek, szórás-technika, ez az, amivel most itt megmutatkozunk ezen alkalommal. Nyilván ugye több portfólió is, több termék is van úgymond a cég kínálatában, de így építőiparra ugye ez volt, amit most elsődlegesnek szántunk. Amivel most kijöttünk, ugye a Legler csiszológépek, ez egy újdonság a választékunkba. Ez egy professzionális padlócsiszoló, fapadlócsiszoló, szallagos gépeink vannak, egytárcsás gépünk van, illetve többtárcsás
finom csiszológépeink vannak. Ezt régóta forgalmazzuk, ez egy nagyon régi, több mint 50 éves cég. Mi 22 éve forgalmazzuk a magyar piacon. A legújabb gépet hoztuk el itt a közönségnek. Tudom, hogy itt hidegburkolások azért többen vannak, de azért bízom, hogy melegburkoló parkettás is kijönnek, és már ki is próbáltak, lehet látni, már az igénybe vették itt a fa parkettát, és csiszoltak vele a géppel. Ez egyik újdonságunk, a másik pedig a hagyományos, régóta kiállítású mapejen itt vagyunk a Colomix gépekkel, Colomix keverőgépek, keverőszárak, vízmérők, amit tudunk ajánlani itt a vevőknek. A Makita az mindig ugye népszerű, de vajon mi az, amivel ti most készültetek a szakkiállításra? 40 voltos készülékeket, ISGT gépeket hoztunk ki. Kihoztuk azokat az új gépeket, amik a 40 voltos akkumulátorral működnek, és olyan teljesítményt tudnak leadni, amit a kisebb 18 voltos vagy a nagyobb 18 voltos készülékek nem képesek. Ezért a 40 voltos akkumulátoros rendszer az, amit ezekkel a készülékekkel ajánlunk. És ez most itt megnyerte azért az érdeklődők tetszését? Abszolút, mindenféleképpen. Meglepő az, hogy mekkora teljesítményre képesek ezek a készülékek. Ilyen méretben. Azt azért látom, hogy széles palettáját hoztátok ki a legkülönbözőbb gépeknek, hiszen itt aztán a csiszolóktól kezdve, itt látok fúrógépeket, illetve sok minden mást is, ami még számomra is rejtély. Mi az, amire a leginkább kíváncsiak most? Leginkább a fúróvéső kalapácsok, a csavarbehajtók, ütveccsavarbehajtók, sarokcsiszolók, azok a készülékek, amiket az épületgépészek általában használnak, és próbálják megtalálni azokat a gépeket, amik a legkönnyebbek, de a legnagyobb teljesítményt tudják nyújtani, és a 40 voltos akkumulátoros rendszer pont ezt ajánlja neki. Mi az, amivel a Kaleta meglepett minket ma a szakkiállításon? Egy új géptípust hoztunk, a Kaleta 152-est, mely alkalmas glettelés. Ő az, bocsánat, ugye, csak hogy megmutassam a kollégáknak is. Így van, glettelésre, beltéri festésre és homlokzati színvakolatszórásra. De egy univerzális gép. Érdeklődés van iránta? Van. Nagy az érdeklődés, igen. Mi az, amivel tulajdonképpen az embereknek jelezni tudod, hogy ezt most érdemes megvásárolni, vagy érdemes utána nézni? Gyakorlatilag, mivel multifunkciós a gép, ezért több gép vásárlását kiváltja egyetlen egy gép megvásárlásával. Mi az, amit még hoztatok magatokkal, mert látom, hogy a stand azért tele van mindenféle kütyűvel. Vakulógépet, külön speciális homlokzati szénszórógépet, mindent, ami szórástechnikával kapcsolatos. Remélem most már sokan ismernek minket és tudják, hogy mivel foglalkozunk. Mi egyedi betontermékeket készítünk, legfőképpen burkolatokat. Székesfehérvári illetőségű a csapatunk, ott van az egyik üzemünk, az anyaüzemünk, és hát olyan egyedi burkolólapokat, lépcsőlapokat, kerti termékeket, épületplastikákat gyártunk, amelyek egyedülállóak Magyarországon, és talán azt mondom egész Európában. Ezeket tényleg csak mi tervezzük, mi gyártjuk, és ugye mi foglalkozunk a kereskedelmükkel is. Azt látom egyébként, hogy nagyon szép díszes itt ez az, amit kiraktatok. Tényleg olyan, mint hogyha egy villának a kellékei lennének. Mihez ajánljátok még egyébként ezeket? Hát például villáknak a kellékei legfőképpen. Micsoda meglepetés! És olyasmi családi házakban ajánljuk főleg, akik szeretik a szépet, a jót és a tartós burkolatokat. Ugye az nagyon nagy érdekessége vagy előnye a mi lapjainknak, hogy ez sosem megy ki a divatból. Tehát míg burkolatot nem cserélünk túl gyakran, kárpitot, párnahúzatot vagy függönyeket akármikor, tehát hogy ezek azért összességében mégis értékes dolgok a házon belül, tehát a burkolatok azok építészet szempontjából is egy ilyen nagyon meghatározó termékek, és ugye emelik az ingatlannak az értékét, színvonalát, és egy ilyen nagyon szép esztétikai környezetet adnak a háznak. Ugye erre a kiállításra burkolószerszámokkal készültünk elsősorban. Ott jobbra-hátul porelszívó adaptereket lehet látni, gérvágáshoz, sima vágáshoz, csiszoláshoz, lyukfúráshoz. Mellette vannak a gyémántvágó korongok, nagyon különlegesek, 0,6 mm-es vékonyságtól már megtalálhatóak, mini vágókorongok, mini csiszolókorongok, normál csiszolókorongok, betoncsiszolókorongok, és ami az egyik fő erősségünk, a vákumos fogók minden mennyiségben.
és ezen a falon meg különböző olyan egyedi kiegészítőket lehet látni, például a gérvágás az ilyen derékszögű illeszték, amivel meg lehet könnyíteni, fel lehet gyorsítani ugye a munkafolyamatokat, vagy olyan fuga lehúzó szivacs, ami szélesebb sokkal a normálisnál, és még rengeteg olyan apró kiegészítő van, ami miatt érdemes idejönni a kivitelezőknek. Németországi cég vagyunk, mi vagyunk az importőrök, viszontadón keresztül értékesítjük a berendezéseinket, termékeinket, szolgáltatásainkat. 20 viszontadóval rendelkezünk Magyarországon, azt gondolom ez a top kategória. És mi az, amit ma kihoztatok a kiállításra? Mert látom, hogy az asztal tele van kütyűvel. Segíts egy kicsit eligazodni. A burkolásra szükséges gépek, ami relevanciában itt tartozhat, abban megjelentünk, amit úgy gondoltunk, hogy hasznos a burkolók számára. Ezekkel készültünk, nem a teljes repertoár természetesen, de azért megmutatjuk magunkat, és azt gondolom, hogy építő jellegű hozzászólásainkkal, illetve tanácsainkkal próbáljuk segíteni a burkolókat. Látom, sokan érdeklődnek. Mi az, ami leköti őket leginkább most? Hát mi elsősorban festőszalagokkal foglalkozunk, és csak festőszalagokkal, tehát így nagyon nagy a szortimentünk. Tehát külön munkákra tudjuk ajánlani a termékünket, ha egy picit oda tudnánk menni. Persze, nézzük is meg, hogy mi van nálatok. Gyere, egy kicsit mutogass nekünk mindenféle különlegességet. Mi az, amit ajánlasz ma? Elsősorban a színelválasztó szalagot fogom tudni ajánlani neked, ez beltérben érzékeny felületekre tudjuk ragasztani, ami a lényege, hogy már vizes falra is fel tudjuk rakni, tehát nem kell megvárni azt, amíg kiszárad a felület, ezért gyorsan fogunk tudni vele dolgozni. Aztán a tézánál kék színű a kültéri. Tehát a téza kék szalagot látunk, hogy egyértelmű, hogy kültérben tudjuk alkalmazni. Amit a kezembe tartok, az egy 26 hétig visszaszedhető. Tehát akár egy fél évig visszaszedhető festőszalag. És akkor a sárgát is mutasd meg nekünk. Sárga pedig egy precíziós festőszalag, aminek a lényege, hogy kültérben, beltérben nyílázárok kitakarására tudjuk használni, és attól precíziós mind a három, hogy japán vasipapírból készülnek, aminek az az előnye, hogy nagyon vékonyak, és amikor visszaszedjük, nem marad éle a festéknek. Ugye a szalag mellett mindig meg szokott maradni az éle, nem marad éle a festéknek. Idén is hoztunk szakember szerelői képzést, nagyon fontosnak tartjuk, hogy képezzük a szakembereket, és ezért ideális ez a rendezvény számunkra, hogy a burkolóknak fel tudjuk ajánlani az ingyenes 2 napos képzésünket, illetve hoztunk nyereményjátékot, 10 méteres, mutatom, 10 méteres mérőszalagot lehet nyerni, és örülünk, hogy újra itt lehetünk veletek. Jó, én pedig azt ajánlom, hogy érdemes akkor hozzátok is jönni, elsősorban azoknak, akik burkolók, és szeretnének maguknak egy plusz képzettséget, mert hogy ez a képzés alapvetően arról szól, hogy megtanítjuk az embereket ravak, fürdőszobai termékek telepítésére, és bekerülhetnek az országos márkaszerviz hálózatunkban, ezáltal kaphatnak munkát a userektől, felhasználóktól. Ingyenes képzés, szállást biztosítunk, és 2 napos, és nagyon sokan vannak már. Közel 200 embert már leoktattunk az elmúlt évek során. Nagyon fontos számunkra a közösség, illetve hogy azokat a célcsoportokat, akiket mi megcéloztunk, el tudjuk őket megfelelő módon érni, és azt gondolom, hogy a szakemberek nagyon jól beleillik a mi célcsoportunkba, éppen ezért nagyon fontosnak tartjuk, hogy a közösség számára is, illetve számotokra is itt legyünk minden évben, és mindig készüljünk valami újdonsággal. Akkor mutasd egy kicsit, hogy mi az az újdonság, amivel például most készültetek, mert itt látom a kezedben ezt a szépséges fekete keretet. Így van, egy játékra invitálnálak téged, megfogod egyik szárát, kérlek? Húzzuk szét, lemegy a szemüveg spárgába. Tehát lényegében ez egy spanyol márka, a különlegesség, hogy rendkívül rugalmas és hajlékony a keret, tehát szakembereknél is nagyon fontos egyébként a prevenció és a megelőzés, tehát hogyha véletlenül mondjuk leejti a szakember a keretet, vagy ráfekszik, ráül, ami egy mindennapi probléma is lehet, ezek a keretek tökéletesen bírják a strapát, mert ahogy említettem is rendkívül rugalmas, sőt, hogyha ráfekszünk, most teljes erővel összenyomom a keretet, ugyanúgy visszanyeri az eredeti formáját, mindenfajta probléma nélkül, sőt, hogyha nagyon extrém behatásnak akarom kitenni a keretet, így van. Külön funkciónak még megemlíteném, hogy leszedhetőek a szárai, és egy sportpánt segítségével még stabilabban tudjuk rögzíteni a szemüveget a fejünkhöz. Ez lényegében egy ilyen gumis sportpánt, és tudjuk állítani a megfelelő méret szerint attól függően milyen fejméretre van szükség.
rengetegen vannak. Mi az, amire a leginkább buknak itt az emberek? Mivel tudtátok bevonzani ezt a sok nézőt? Hát figyelj, rengeteg burkolószerszámot hoztunk, jó áraink vannak, jó a marketingünk, úgyhogy jó fejek vagyunk, ingyen van nálunk a kávé, úgyhogy jönnek az emberek. Ingyen kávé, meg jó fejek vagyunk, jó a kezdés. Mutasd nekem, hogy például itt mi az, amitvel villogtatok, látom, hogy lekötöttél jó néhány embert, mit mutattatok? Itt a Sheingnek egy automata kerlit vágóját, illetve egy gérező vágóját mutattuk be. Elég speckó dolgokat is hoztunk ki a kiállításra, amit itthon ezt a gépet csak nálunk lehet megvásárolni, és csak ilyen kiállításokon lehet megfogni kézzel, úgyhogy ezért is érdemes eljönni az ilyen rendezvényekre. Látom, jó nagy százalékjelek is vannak, ezek a százalékok mire vonatkoznak ma? Elég sok akcióval készültünk a mai napra, körülbelül egy 50 termékünknek az árát, beszerzési ára vittük le, úgyhogy várunk mindenkit szeretettel. Végre elértük, hogy minden termékünk megvásárolható egyik partnerünknél. Újdonságokból egy kevés, főleg burkolásra hangoltuk, például a Clickline tavaly kint voltunk vele, újra elhoztuk, nagy siker. Hőszigetelés, ami a Mapeinél most elindul. Nézzük is be is jövünk akkor ide. Na nézzük! És nekünk van a legnagyobb, 80 centis. Nekünk van a legnagyobb 80 centis. Újdonság most jelent meg, élünk vele boldogan. Minden évben ugye mindig újdonságokkal jövünk mi is ki, ugye magára a kiállításra, ami azt gondolom, hogy a leges-leges legnagyobb dolog, ami szerintem elég nagy durranás lesz a magyar piacon is, az egy új generációs ugye csempevágó, ami igazából a hagyományos csempevágót fogja kiváltani, sokkal könnyebb, ez ilyen 3-4 kg körül van, míg a hagyományos csempevágók azok ilyen 30-40-50 kilós körülök voltak, és ugyanúgy 60x60-as, 60x100-as lapokat lehet vele vágni, sokkal kompaktabb, sokkal profibb megoldásokkal lehet felhasználni, vannak különböző kiegészítők hozzá, úgyhogy hát ez a nagy durranás a Rajmondinak idén, de hát nyilván még sok minden más mellett. Akkor legalább egy dolgot a sok minden másból említsünk meg, ami esetleg úgy gondolod, hogy érdeklődésre tarthat számot. Sok minden más, mert ugye a Rajmondinak régóta van ez a vákumos pumpás szerkezete, és ezt már lehet kiegészítőként rendelni hozzá egy adaptert, amivel elektromosan is föl tudjuk fújni magát a pumpát, és ugye ennek az a lényege, hogy a struktúrát felöltő lapot is föl fogja fogni, és állandóan utána szív, tehát nem fogja elengedni soha a lapot, ha csak nem akarom, hogy elengedje. A lábvédelemvel helyezzük a fókuszt leginkább, a Puma és az Albatros termékeinkre, egy német prémium márkákról beszélünk. Kihoztuk a legújabb modelleket is, aminek a legmagasabb energiaelnyelő képessége van jelenleg így a piacon, akár 70%, ez ugye nagyon fontos a kényelem, illetve az egészség véget is, ugye, hogy az izületi fájdalmak térd és bokatéren minél később jöjjenek elő a munka során. Amit még nagyon szeretnek a burkoló kollégák, a védelem nélküli munkavédelmi cipők, sokan nem nagyon szeretnek benne dolgozni, főleg az orrvédelmi lábbélekbe, úgyhogy abból is van szép számmal, és egyéb apróságok, amik így a munkájuknak a nehézségeit tudja segíteni, akár fejlámpák, vagy speciális fejlámpák, kézvédelem. A maszkokat is látom, egy olasz maszkmárka. BLS, légzésvédelem, persze. Rendkívül fontos az is, csiszolás esetén, vagy hogyha esetleg olyan kemikáliai anyagokkal dolgoznak, amik nem feltétlenül előnyös, hogy a szervezetünkbe bekerüljön, akkor ezt kettő az egyben is meg tudja szűrni, vagy külön-külön is meg tudja szűrni a BLS-nek a szűrőbetétei félállarcban, eldobhatós maszkokban, teljes állarcban, ami praktikusabb és kényelmesebb a felhasználó. Illetve most a kollégád munkanadrágokat mutogat, azt látom, hogy különböző színben és különböző minőségben. Így van, a Isalai márkánkat hoztuk ki, aki egy olasz munkaruhagyártó, ő volt az első munkaruhagyártó a világon, akik ezt a stretches munkaruhát megalkották még a 2000-es évek legelején. Azóta aztán elég szép terjedelemben így elterjedtek a stretches munkaruhák, de hát profilja az adott témakörnek, és textilben nagyon erősek, úgyhogy így ruházatban is, kifejezetten alsó ruházatban burkolók mindenképp szerintem itt is meg tudják találni a megfelelő terméket számukra. Tanuljunk meg együtt dolgozni, én arra szeretnék mindenkit biztatni, hogy együtt a festő, a burkoló, a klímás, mindenki együtt legyen, és védjük meg azt, amit már megcsináltunk. Én erre szeretnék mindenkit kérni, és örülök, hogy kijöttetek. Akkor egy kicsit nézzünk be a standotokba. Azt látom, hogy 20% kedvezmény van a kiállítás ideje alatt. Mire?
arra, hogy valaki ebben a nagy hóba eljött ide, és megnézi, hogy mi mit állítunk ki, és hogy egyáltalán megnézi, hogy milyen újdonságok vannak a magyar piacon. Eddig csak nyugaton volt ez szokás, de én szeretnénk, az a filozófiánk, hogy védjük meg egymás munkáját, és akár parkettára, akár járólapokra helyezzünk ideiglenes padlóvédelmet, ebben megvédve azt, amit már egyszer létrehoztunk. Szeretném megmutatni, hogy itt 20%-kal tudnak vásárolni, aki ide kifáradt, az meg is tudja próbálni, érdemes szőnyegre is, járólapra is lerakni, és akkor a végén csak összehajtjuk, és nem kell se garanciális problémákkal foglalkozni, se visszajönni, se burkolónak, se senkinek. Mindenkinek jó munkát kívánok! Mi a Husqvarna építőipari divíziójától érkeztünk, és célzottan olyan termékeket hoztunk ki, ami a burkolóknak, műgyantásoknak, felület előkészítéssel foglalkozóknak hasznos eszközök. Ebbe beleértem a burkolatbontógépeket, a csiszológépeket, hozzátartozó porszívókat, gyémántszerszámokat és a légtisztítógépeket. Úgyhogy minden olyan termék, ami a felület előkészítéssel, beton megmunkálással kapcsolatos, illetve a porkezeléssel kapcsolatos. Itt a hátad mögött ők mit tudnak? Ők a légtisztítógépek. 3 különböző méret van, 25-ös, 45-ös és 100-as méret, ezek a négyzetmétert jelentik. Ez gyakorlatilag, hogyha mondjuk kevered a habarcsot a vödörbe, oda rakod mellé a légtisztítógépet, és ahogy öntöd bele a habarcsot, az elszívja a port. Vagy mondjuk elkezded keverni, akkor is elszívja a port, vagy végzed mondjuk a csiszolási munkát a sarokcsiszolóval, térdelsz és előkészíted a felületet, akkor ha leraksz egy ilyen gépet, az 10-szer megcseréli a levegőt az adott helységbe, és ugye van ez a szilikolózis nevű tüdőbetegség, tehát ez a szilika por, ez minden anyagban benne van, ez egy ilyen teljesítményjavító, állagjavító anyag, és ezek nagyon veszélyesek, és nem azonnal jelentkeznek a hatásai, hanem csak évekkel később. Ezek a gépek ettől a betegségtől tudnak egy kicsit kevésbé megmenteni, úgyhogy javaslom, hogy mindenki használjon munkavédelmi felszerelést természetesen, használjon előkészítőgépeket, és egészítse ki a védelmet a légtisztítógépekkel. Rengeteg újdonsággal készültünk. Ezek a vízmértékek mind vadonatújak, néhány hete lehet megvásárolni Magyarországon, nagyon nagy sikerük van. Rozsdamentes, egyedi mérőeszközökkel készültünk. Bocsánat, itt be is jövök a standra, egy kicsit mutassuk meg a kamerának is. Igen. Igen, ez egy nagyon egyedi konstrukció. Várjál, azért raktátok vízbe, hogy bizonyítsátok, ugye? Igen, de akár sárba is lehet dobni, mert ki lehet mosni. Két oldalasak a szallagok, úgyhogy egy nagyon profi kialakítása van. Ezen kívül az árérték arány most abszolút kedvező nálunk, mert például tudunk zöld színű keresztlézert adni 10 000 forint alatt, és tudunk professzionális távolságmérőt, lézeres távolságmérőt 10 000 forint alatt kínálni. Az igen. Ezek mind olyan árak, amik több mint meglepőek. Legfőképpen az Expert gépcsaláddal jelentünk meg, mint újdonság, amit most idén vezettünk be. Ez gyakorlatilag a Pro ipari gépcsaládon belül egy sokkal magasabb kategóriát képvisel nálunk. Azt is elmondhatom így előjáróban, hogy 5 év garanciát biztosít rá a Bosch, úgyhogy szerintem minden szempontból fel tudjuk kelteni az érdeklődőknek az érdeklődését, hogy kicsit vicces legyek. Várunk mindenkit itt szeretettel, nézzék meg, próbálják ki, és még azt is el tudom mondani, hogy extra kedvezményt biztosítunk, különböző akciókkal jöttünk, 10-15%-kal is akár. Az igen, hát akkor ezért már érdemes megnézni. Mi az, ami a leginkább az érdeklődést kiváltotta itt az elmúlt órákban, percekben? Nagyon egyszerű leszek, minden, ami Bosch. Legyen az tartozék, mérőműszer, gép, de nyilván vannak slágertermékek, gondolok itt a sarokcsiszolókra, amit előszeretettel választanak a burkolóink, akár a gyémántálcsákra, a hozzávaló tartozékkal, és természetesen a mérőműszerek, szintezők, amik szintén nagyon szeretik őket. Készültünk híkuk is akciós ajánlatokkal, illetve a mai napnak a fő célja a szakemberekkel való kapcsolatteremtés és az új kapcsolatok létrehozása. Kik jöjjenek, vagy kiket vártok leginkább? Mindenkit, aki az építőiparban dolgozik, és mindenki, aki szeret mapejjel dolgozni. Konkrétan a cégcsoportnak a gyártás részlegét mutatjuk be. Alumínium nyilászáró, tetőszerkezetek, hőszigetelés, nagyjából ennyi. Acélszerkezet még, ami nagyobb volumen.
És mi után érdeklődnek a látogatók? Én nem olyan rég érkeztem, de reggel nagyon sok érdeklődő volt, azt mondták a kollégák. És ők mire buknak leginkább, miket figyelnek? Hőszigetelés az abszolút ment, igen. Diatec Kft. Az egy nagyon régi cég, ami ilyen 30-35 éve csak gyémánt technikával foglalkozik. Ez most tulajdonképpen csak a burkolás technikai szakágunk, amit az idén most bemutatjuk ezen a Mapei napon. Hál' Istennek már régi kiállítók vagyunk, nagyon jó a kapcsolat a két cég között. Hát szerintem sok burkolónak nem nagyon kell bemutatni a cégünket, hiszen talán piacvezetők vagyunk gyémánt-technikában. Mi nagyon sok megoldást szállítunk tulajdonképpen a burkolóknak, mint száraz, mint vizes megoldásokat, és minden szakboltban találkozhatnak velünk a felhasználók. Azok, akik most itt sorba állnak, láthatóak, mit keresnek leginkább? Hát elsősorban most egy kiemelt akciónk van, és rengeteg új termékünk, amik most nagyon vonzó árban. Igen, azt látom, ott vannak a papírlapok nagy akció felirattal. Így van, ez a mai napra szól azoknak, akik kilátogatnak és megtisztelnek bennünket a látogatásukkal. Az idei év az tulajdonképpen a felzárkózásnak az éve lesz, szerintem inkább az van, hogy nagyon-nagyon sok újdonság fog megjelenni, de ez inkább az év második felébe. Ez elsősorban a száraz fúrás, vágás technikában fogja érinteni a felhasználókat. Mi a Gréco-nak vagyunk a magyarországi disztribútora, most már 26 éve, és mivel hogy a Gréco idén 100 éves, ezért rengeteg újdonsága jött ki. Például ott van az a festékszórógép, ami teljesen másképp működik, mint a hagyományos elektromos motoros berendezések. Ennek a külseje forog, ami miatt olyan nyomatékos, hogy pulzál. Gyere, picit, gyere, bemegyünk ide a standra, nézzük is meg, mert azt hiszem, hogy érdekes lehet. Ugye ez egy nagyon forradalmi megoldás, tehát áttétel nélkül működik, pulzálásmentesen, és úgy tartja a nyomást, hogy gyakorlatilag egy bár eltéréssel. Ez a festőknek egy hatalmas áldás lehet, hogy egyenletes felületet tudjanak kialakítani.